Kilenc napon át 13 helyszínen számos művészeti és egyéb program várja a természetkedvelő érdeklődőket a Mátrában. A kezdeményezés apropója 5 évvel ezelőtt az emberek kicsalogatása volt a városból az erdőbe. A Muzsikál az erdőnek, ennek a 9 napnak a fő célja az emberek környezetkultúrájának a felemelése, az erdő, a tiszta környezet megóvása, és célja a zenei kultúrának is a fejlesztése, elsősorban a komoly zenére gondolok, és a művészeteknek a támogatása. Az eseményen számos művész mutatkozott be, és azonosult a rendezvény szellemiségével. Gondolatváltásra van szükség mindenkinek. Nagy-nagy gondolatváltásra és egy átértékelésre, hogy a természet nélkül tehetetlenek vagyunk. Egy muzsikáló erdőből nem hiányozhatnak a zenészek sem, akik örömmel tettek eleget a meghívásnak. Szerintem a zene az mindenhol megtalálja azokat a helyeket, ahol a helyszín ad egy más, érdekes, különleges hangzásvilágot. És ez, hogy a természetbe visszakerül a zene, szerintem ettől nagyobb ötlet nincsen. A 9 napon át tartó eseménysorozat záró rendezvénye július 13-án Fenyvespusztán lesz, ahol többek között erdei koncerttel, falusi vendéglátással, borkóstolóval és sramlézenével búcsúzik a Muzsikáló erdő.